A vörös terror 95 évvel ezelőtt Hajdú Szoboszlót sem kímélte. Fekete Lászlót, Körner Bélát és Tokai Józsefet 1919. április 24-én Kun Béláik pártkatonái felakasztották a főtéri fákra. A helyi áldozatokra emlékeztek április 27-én a Városháza falán lévő emléktáblánál. Nemzeti himnuszunkat követően Berényiné Szilai Ilona köszöntötte a jelenlévőket a Vörös Terror hajdúszoboszlói áldozatainak emlékünnepségén. Ezután Kovács Zsolt hajdúszoboszlói diák Vas Albert Ébredj Magyar című versét adta elő. Nemzetemet dúlta már tatár, arácsolt a török, uralkodott fölötte osztrák, lopta olá, rabolta cseh. Minden szomszédja irigyelte mégis, mert keserű sorsa istenfélő nemzetté kovácsolta. Becsület, tisztesség, ember szeretet példaképe volt egy céda Európa közepén. Mivé lett most? Koldussá vált felszabadult honában, züllött idegen eszmék napszámosa. Megtagadva dicső őseit, idegen rongyokba öltözve árulja magát minden utcasarkon dollárért, frankért, márkáért, amit idegen gazdái odalöknek neki. A megemlékezésen Bodó Sándor mondott ünnepi beszédet. Az országgyűlési képviselő először az értelmetlen háborúk emberáldozatairól szólt, majd a Vörös Terror 1919. április 24-i hajdúszoboszlói eseményeire emlékezett. Ha végig gondoljuk, hogy vajon ez a gyilkosság, ami itt történt, mennyire lehetett tudományos, vagy egyszerűen csak az emberség, hát mind a kettőre láthatunk talán egy-egy magyarázatot. Talán tudományos lehetett egy kicsit, hiszen gondoljuk csak el, hogy a település vezetőjét, őt választották egyik áldozatuknak, majd a település egyik gazdasági vezetőjét, bankigazgatót, malomtulajdonost, ami úgy is szimbolizálható, hogy a település gazdaságát próbálták, gazdasági szereplőit próbálták terror alatt tartani, majd pedig egy rendőrfogalmazót, aki a hivatalos rend fenntartására volt hivatott. Ha jól belegondolunk, a település társadalmi, gazdasági irányítását, a biztonságát garantáló szervezetet fenyegették meg, és ez a három ember áldozatul esett ennek. Bodó Sándor elmondta továbbá, hogy a proletár diktatúra néhány hónapja alatt a párt megbízottak 590 gyilkosságot követtek el, majd az akkori események tanulságai és a jelenkor közt font párhuzamot. Még csak néhány napja történt, választások voltak Magyarországon, Hajdúszoboszlón is, és a bölcs választók azért tudtak üzenetet megformálni, nevezetesen, hogy az ellenségeskedésre, a gyűlöletkeltésre, arra nincs fogékonyság. Sem Hajdúszoboszlón, sem máshogy. Ez egy fontos üzenet, és ezt mindenképpen érdemes végig gondolnunk. Szerintem a jövőbe vezető útunkon, ha ezeket a fontos szabályokat betartjuk, akkor biztosak lehetünk benne, és biztosaknak is kell lennünk benne, hogy soha többé nem történhet erőszakos, azt is mondhatnám, ilyen hátborzongató cselekmény Magyarországon, hiszen a polgári értékrendbe ezek a dolgok sohasem tartozhatnak bele, és ami még fontosabb, a hétköznapi józan életünknek az erőszak sohasem lehet része, csak az építkezés, a jogos kritikai észrevételek megfogalmazása és befogadása, mert a jövőbe vezető út ezek mentén, a paraméterek mentén képzelhető el. A Vörös Terror három hajdúszoboszlói áldozatának lelki üdvéért dr. Lipták József római katolikus plébános imádkozott. Mindenható örök Isten, alázattal kérünk,
a vörös terror áldozataiért hozzád imádkozva. Te láttad küzdelmüket, aggodalmukat, szenvedésüket és vérük hullását. Irgalmazd nekik, és adj megnyugvást az örök békesség honában. Kegyelmedbe ajánljuk őket, Urunk Istenünk, ismerd el őket, mint teremtményeidet saját magadnak. Örvendeztesd meg mindnyájukat a te szent széned látásával. Isteni megváltunk, te azt mondottad. Nagyobb szeretete senkinek sincs annál, mint aki odaadja életét testvéreért. Add, hogy a hősök véréből és áldott emlékéből a komoly kötelesség teljesítés, a hűsies áldozathozatal szelleme áradjon mindannyiunkra, Krisztus, ami Urunk által. Amen. Az önkormányzat, a gazdakör és a rendőrség által szervezett megemlékezés végén az intézmények, a szervezetek és a pártok képviselői elhelyezték az emlékezés koszorúit.